Természetesen meg is mutatjuk önöknek, mi minden történt Linnel, konkrétabban az arcával, ugyanis Poroszkai doktornő egy speciális szépítő beavatkozás sorozatot állított össze számára, amit első alkalommal a mi vállalkozó kedvű Linnünkön mutat be nekünk, vagyis tulajdonképpen mi most annyira szerencsések vagyunk, hogy egy szépészeti kezelés sorozat debütálásának lehetünk a szem és fültanúi. Drága Linn, tél van, és újra érkezel. Így van, a szokásos téli beavatkozásom, ugye karácsony előtti nagy arcregenerációra jöttem hozzád. Tudom, hogy borzasztóan elfoglalt vagy. Most már ugye nem csak a kamerának az egyik oldalán, de már a másik oldalán is kipróbáltad magad. Hát nem is tudom, hogy hogy bírod te ezt energiával. Ugye most már van egy újabb kis kutya is, a Léna, és tényleg így a 24 órából a 24 óra ki van maxolva teljes egészében. Viszont így ugye alvásra sem jut annyi idő, de a szépség az meg nagyon-nagyon fontos. Tudom, hogy ez egy relatív dolog, de a képernyőn azért mégis azt szeretném, hogyha a lehető legszebb, legjobb, legfiatalosabb orcámat tudnám mutatni a kedves nézőinknek. Ugye van nekem egy műsorvezető társam, a Somogyi Zoltán, aki azzal próbált jobb kedvet deríteni a napokban, hogy igaz, én voltam a hibás, mert szóvá mertem tenni, hogy egy picit olyan őszes a szakálla, és hát jött csípőből a visszatüzelés. Hát jó, rendben, Linn, de hát én önhöz szeretnék öregedni, tudja. És ide egy nőnek ilyet mondani, hogy Jézus, Atya, Úristen, majd én odafiatalodok magához, kedves Zoltán. Szóval igaz, hogy 10 évvel fiatalabb, de rettentő szemtelen, és még csípőből visszatüzelt, úgyhogy az lenne a feladatunk, hogy tudom, hogy egy arcfelvarrással lehet akár 15-20 évet fiatalítani az emberen, de talán erre még nincs szükségem, bár te vagy a szakember, mi a véleményed? Én azt gondolom, hogy teljes vászszélességgel vállalhatod a korodat is, mert nagyon-nagyon jól nézel ki, hogyha természetesen, ha szeretnénk még egy picit megőrizni sokáig ezt a szép vonásokat, és még nem szeretnénk ugye a szike pengéhez nyúlni. Mert amikor ugye mondod, akkor én megyek, tehát én rád, tehát én azt szeretném, hogyha rád bízhatnám ezt a döntést. Abszolút van még ebben a bőrben még energia, még tudunk biostimulálni. Arra gondoltam, hogy egy ilyen hármas kombóban fogjuk most a bőrödet megszépíteni. Kezdjük egy frakcionált mikrotűs rádiófrekvenciás kezeléssel, amivel a bőr mélyebb rétegeit, a neokollagenezis, tehát hogy a kollagén hálózatodat egy picit újra fogjuk stimulálni. Majd a kezelést folytatjuk egy frakcionált széndioxidlézeres hámlasztással, ami tudom, hogy az egyik nagy kedvence. Igen, igen, és nekem nem is fájdalmas annyira, tehát én mindenkinek bátran merem javasolni, ajánlani, hogy valóban megérje, mert valóban onnan egészen más lesz a bőrkép, a bőrfelszín. Úgyhogy gondolom, ez az egyik rejtett titkunk, hogy valóban még így tudok kinézni így a kamera előtt. Pontosan, és ugye ez a bőr felszínét fogja megújítani, és a hármas kezelésnek a lezárására pedig egy Dracula szérumot fogunk használni. Ugye ez a meszünk vért. Saját vérünk. Egy vérlemezkében gazdag plazmát fogunk alkalmazni a te esetedben. És ezzel a hármas hatással gyakorlatilag nagyon természetesen idegen anyagok bejuttatása nélkül fogjuk tudni megszépíteni a bőrödet. Hát akkor tegyünk így, és hát kezdjük el, nem tudom mennyi idő, és mekkora fájdalom, de nagyon kíváncsi vagyok, és a szépségért ugye mindent is mi nők képesek vagyunk megtenni. És már kezdődik is a szépítő attrakció. Először lemossák a sminket, aztán felrakják a fájdalomcsillapító krémet, amelynek 20 perc a hatóideje. Ezt követi a triász kezelés első fő lépése. Linn bőrét, Poroszkai doktornő egy frakcionált mikrotűs rádiófrekvenciás kezelésnek veti alá, amely által a 36 darab aranybevonatos tűkkel ellátott fejek, mintegy 2,4 mm mélyen hatolnak a bőrébe, ezzel stimulálva a kollagén bázisokat az aktívabb működésre. A tökéletes eredmény elérése érdekében kétszer is kell velük kezelni a teljes arcot. Most pedig a Dracula terápiához veszik le Linn vénás vérét, nekem bevallotta, hogy igazából ettől a beavatkozástól félt a legjobban. Ennek a kezelésnek a lényege, hogy a vért lecentrifugálják, és majd harmadik lépésként, a kezelések lezárásaként, a lézeres beavatkozást követően ezt a vérlemezkékben és növekedési faktorokban gazdag szérumot juttatják vissza Linn szervezetébe az arcán keletkezett mikrocsatornákon keresztül. De addig még a kezelőágyon Linnel egy-két dolog történni fog, hiszen még csak most kezdődik a frakcionált széndioxid lézeres kezelése. Nézzék csak, mit tesz a lézer ezzel az egyszerű lapoccal.
Húha, megérkezett a molekula és szaktalanító készülék. Ez egyre izgalmasabb. Természetesen a szemüveg alatti bőrfelszínnek is meg kell szépülnie, és ezzel az utolsó csippantással be is fejeződött a lézeres kezelés. Vajon hogy viselte Lin a megpróbáltatásokat? Nagyon hősiesen álltad eddig a sarat, innentől már csak kényeztetünk, jó? Most jövünk a kis Dracula szérumoddal, ami pedig mindenféle növekedési faktorokat fog tartalmazni, mindenféle olyan anyagot, ami segíti neked a hámosodást, illetve még inkább ennek a bőrfiatalításnak tudunk egy kis segítséget adni. Nem őszinte a mosolyom, azt nem mondhatom. Le a kalappal, nagyon-nagyon hős voltál, és akkor egy 2-3 hét múlva biztos vagyok benne, hogy látni fogod, hogy érdemes volt. Lin, neked nem ez az első szén-dioxid lézeres kezelésed, úgyhogy tudod, mi a legfontosabb ezek után? A fényvédelem. A fényvédelem. Ugye a bőr felső rétegét lehámlasztottuk, nagyon szigorúan kell a napocskától védeni, minimum 6 hétig, de akár tovább is, hiszen a bőrünk szépségének megőrzése érdekében télen-nyáron fényvédelem szükséges. A szérum remekül felszívódott, most még egy kis jeges hűtés, némi legyezés, és készen is vagyunk. Egészségedre, szépségedre váljék. Köszönöm.